olyan emberek, akik Magyarországon egyébként komoly követőtáborral rendelkeznek, komoly renoméval rendelkeznek, ilyen elismerően beszélnek ezekről a könyvekről, a Titkos Elit című könyvek feltáró munkájáról. És hogy mennyire fontos, hogy minél többen tudjanak az akadémiában is ezekről az információkról, és hogy az ő álma az, ami egyébként tudok azonosulni, és szerintem sokan önök közül is tudnak azonosulni ezzel az álommal, hogy a Magyar Tudományos Akadémián legyen erről egy nyilvános vita, vagy beszélgetés, akár egy kétnapos, ami feldolgozná ennek a könyvnek az állításait, és megvizsgálná, hogy valóban, amiket állítanak benne, ami ugyan aláva támasztva rengeteg forrásmunkával, hogy valóban így történt, de hogy ezekről legyen egy nyilvános akadémiai szintű vita, és hogy ezt a vitát Borvendék Zsuzsanna és Raffai Ernő moderálja. És hogy erről legyenek felvételek, és hogy minél több ember ezt tudja meghallgatni, mert egyetértek azokkal az előttem szólókkal, akik azt mondják és azt állítják, hogy itt akkor lesz változás, hogyha mi ezt alulról úgymond kikényszerítjük. Tehát a hatalom felől soha nem várható változás, mert a hatalom is az életbe maradásán dolgozik. Tehát az egész élet arról szól, hogy mindig minden organizmus, ami a Földön létezik, a túlélésért harcol. Egyébként ennek van bizonyítéka is konkrétan, hogy a megbetegedéseink is egyébként ennek a harcnak a részei. Ugyanis ha nem lennének megbetegedések, akkor az ember csak így eldőlne az utcán egyszer, aztán vége. De hogy minden a túlélésért harcol, ezen belül az ember is, nem csak a saját életében, hanem biológiai szinten is, és hogy a világot irányító hatalmak is, és ahogy Földi László elmondta, ez nem egy megdönthetetlen hatalom. Tehát ők egyébként nagyon kevesen vannak ahhoz képest, hogy mekkora hatalmuk van, és ha minél többen tudunk erről, és beszélünk erről, és egyébként nem működünk együtt. Egy nemzetközi szintű igazságkutató mondta, hogy egyébként a megoldás a szelíd együtt nem működés az abszurditásokkal. Ennyi. Tehát, hogy az ember, amikor felismeri, hogy valamibe bele akarják kergetni, akkor mondja azt, hogy köszönöm, nem. Mert ha nem működünk együtt, akkor egy idő után nem lesz. Sőt, nem csak, hogy nem működünk együtt, mert ez az egyik része, a másik, hogy elkezdjük azt a világot építeni, amit viszont mi szeretnénk. Elkezdünk úgy egymás felé fordulni, hogy olyan világot teremtsünk, amilyet látni szeretnénk. Tehát, hogy mondta is Gandinak tulajdonított mondat, hogy légy te az a változás, amit a világban látni szeretnél, úgyhogy ahogy egy másik barátom mondta, a kifelé vezető út befelé vezet. Úgyhogy ezt javasolom mindannyiunknak, hogy induljunk el befelé. Most pedig a mai napunk díszvendége, meghívott vendége következik, és ezzel kapcsolatban szeretnék egy rövid bevezetőt mondani. Először is nagy örömünkre szolgál, hogy elfogadta a meghívásunkat a Titkos Elit könyv egyik társszerzője, Macgregor, aki csütörtökön érkezett Budapestre a kedves feleségével, és az történt, hogy Árpád megkért, hogy menjek ki a repülőtérre vele, mert hogy szerette volna megkérni, hogy tolmácsoljak, és hogy együtt fogadjuk Jimet a kedves feleségével. És ahogy ültünk az autóban visszafelé a városban, beszélgettünk a világ helyzetéről. Tehát az ilyen úgynevezett small talk kimaradt, tehát mi nem beszélgettünk az időjárásról egy percet se, hanem belevágtunk a közepébe, hogy mi történik itt meg ott. És volt egy olyan érdekes mondata Jimnek, ami nagyon megragadta a figyelmemet. Egyébként ezt Árpáddal is, amikor beszélgetünk erről, mindig így gondoljuk, hogyha az igazság elveszik, akkor minden értelmetlen lesz. Tehát, hogyha nem tudjuk az igazságot megőrizni, akkor egy végtelenül immorális világ lesz a jövő. És ezt nem lehet hagyni. Tehát sem egészséges, sem morális jövő. Tehát amikor arról beszélünk, hogy a krisztusi út, az azt jelenti, hogy morálisak vagyunk. Hogy nem teszünk olyat a másokkal, amit önmagunkkal nem szeretnénk, hogy mások tegyenek. Ugyanakkor ki kell állni keményen, és azt kell mondani, hogy elég. Azt kell tudni mondani, hogy elég. Ami nagyon érdekes volt számomra, hogy
egy örömtelibb tapasztalás, hogy Jim elmondta nekem, mikor mondtam, hogy az ő könyve mekkora népszerűségnek örvendít Magyarországon, azt mondja, hogy hát de figyelj, én csak egy egyszerű kis kód ember vagyok. Én írtam egy könyvet, meg 2, de hogy én nem szeretem ezt a felhajtást, meg én introvertált vagyok, tehát hogy engem az igazság érdekel. Tehát én szülésznőgyógyászként kezdte egyébként a pályáját, aztán 30 éven keresztül volt házi orvos, és amikor nyugdíjba ment 24 évvel ezelőtt, akkor találkozott Jerry Dochertyvel, és elkezdtek beszélgetni arról, hogy az első világháború mi is történt. Ugyanek személyes indítatása is volt, ugyanis Jim ugye Glasgow-ban született, gyerekkorának meghatározó élménye volt, hogy nap mint nap látta az Erskine kórházban a világháborúban megnyomorított veteránokat. És ugye ennek hatására lett egyébként orvos is, de amikor rájött arra, hogy az első világháborúnak a története teljesen más a valóságban, mint amit tanítanak az akadémiában is, meg az összes iskolában a világon, akkor úgy érezte, hogy ezt meg kell ismertetni a világgal. És Jerryvel elhatározták, hogy hosszas kutatómunkába kezdenek, és hogy egyébként ez hogyan is történt, erről már fogunk beszélgetni, tehát most nem lövöm le, de hogy ez nagyon lényeges, mert egy teljesen alternatív megközelítést kellett alkalmazni, hiszen a hivatalos történetírásnak rengeteg dokumentumát elzárták. Tehát nem hozzáférhető. Ezért egy hátulról kellett bejönni az ajtón. De sikerült. És ha már szóba hoztam Jerry Dochertyt, aki a szerzőtársa a titkos elitben, szeretnék róla mondani egy néhány szót, mert ide kívánkozik, és sajnos Jerry már nem lehet közöttünk. Jerry Docherty 1948-ban született, Edinburghi Egyetemen végzett, majd több évig középiskolai tanárként dolgozott, gazdaságtant és társadalmi ismeretet, modern társadalmi ismeretet tanított. Tanári pályája mellett történelmi érdeklődése is viszonylag korán felébredt, több színdarabot is írt. Például írt egy olyan színdarabot, aminek az volt a címe, hogy Lie of the Land, ami egyébként egy szójáték, mert azt is jelenti, hogy helyzetkép, vagy a dolgok állása, viszont ugye a lie az angolul hazugságot is jelent. És ez az első világháború kevéssé ismert hőseinek a történetét dolgozza fel. És aztán ezt követően ismerkedett meg Jim Macgregorral, akivel elhatározták, hogy feltérképezik az első világháborúnak a történetét, és aztán rájöttek közben, hogy ez a világháború nem csak kitört, és hogy ezt megtervezték hosszasan, hogy hogyan töressék ki, hanem utána mindent megtettek, hogy elnyújtsák. És gondolom sokan érzékelik az analógiát a jelenlegi konfliktussal itt a szomszédunkban, aminek már rég véget kellett volna érnie, de még mindig tart. Annyit kérek önöktől, tőletek, hogy egy félperces néma tiszteletadással adózzunk Jerry Docherty emlékének, akinek ugyanúgy Jimhez hasonlóan nagyon sokat köszönhetünk azért, hogy ezek a könyvek megszülettek. Hogyha fölállnak, nagyon megköszönöm. Köszönöm szépen. Most pedig arról fogunk beszélgetni Jim Macgregorral, hogy miért és hogyan jött létre a Titkos Elit könyvsorozat. Ez egy személyes betekintés az ő történetébe, hogy mi indította meg, mik voltak azok a tények, amiket megtaláltak a kutatások során, aminek a hatására úgy döntött, hogy ezt egyszerűen meg kell írni. Tehát ezt a világnak tudnia kell, hogy valójában mi történt. Úgyhogy nem azokban a hosszú távú hatásokba fogunk betekinteni, amit egyébként a nap során már többször megbeszéltünk, hanem sokkal inkább egy személyes beszélgetés lesz, hogy hogyan jött létre ez a könyv egyáltalán. Úgyhogy szeretném szeretettel köszönteni, egy nagy tapsal köszöntsük Jim Macgregor from Scotland. Please.
A beszélgetés úgy fog történni, hogy Árpád magyarul fogja feltenni a kérdéseket. Egyébként azért, hogy miután Jim nem elmondta nekem, hogy ő nem szereti nyilvánosan annyira előadni, de nagyon szívesen részt vesz egy ilyen beszélgetésben, hogy megbeszéltük előre, hogy milyen kérdések mentén körülbelül, tehát hogy milyen vonalon haladnánk végig ebbe a beszélgetésbe, és akkor felteszi ezt a kérdést Árpád magyarul, vagy azokat, amikről beszéltünk, hogy amik mentén egyébként haladnánk, és utána én igyekszem lefordítani a választ, ami, imádkozzanak értem, mert skótul beszél az úr, ami azért kemény. Tehát én elég jól tudok angolul, de kapaszkodnom kell nekem is a székbe. I'm just telling these lovely people that I need to be really focused on your speech because I have to understand your Scottish accent, which is sometimes very difficult. Thank you. Okay, anyway. Hölgyeim és uraim, mindenek előtt egy gyors szolgálati közleményem lenne. Sokan nem kaptak már a titkos elit első részéből. Sikerült pótolnunk, még egy utolsó 50 darabot találtunk, azt felhoztunk, tehát hogy aki szeretné megvásárolni, az nyugodtan megteheti, tehát 50 darab van még itt nálunk. És az élet úgy hozta, hogy a 8. utánnyomás, amiről pont beszéltünk Rafai Ernővel, az utolsó darabok vannak belőle, és a nyomda soron kívül tegnap elkezdte az újabb kiadást nyomni, és a nyomda tulajdonosa elhozta nekem a borítóját, ezt ma reggel nyomták ki, a 9. utánnyomás. Hölgyeim és uraim, óriási mi se voltunk felkészülve erre az érdeklődésre, és amit még be szeretnék jelenteni, szintén soron kívül, és utána gyorsan áttérünk a kérdésekre, rengetegen kérdezték, hogy van-e még folytatása a titkos elitnek, és hát természetesen igen, itt van a kezemben, már megjelent néhány hónappal ezelőtt Amerikában, a II. Világháború és Hitler, ez a címe. Készül a magyar kiadás, a fordítása már megvan, és én is nagyon izgatottan várom, hogy milyen fontos információk jelennek meg, ugyanazt az irányt követi, amit a korábbi könyvek is. Jim, 3 napja érkeztél Magyarországra. Hogyan érzed magad, mit tapasztaltál eddig? Egy könnyedebb kérdéssel indítsunk neki ennek a mai beszélgetésnek. Jim, you've arrived 3 days ago. You arrived 3 days ago to Hungary. Yes. So how do you feel here? How do you like the Hungarian people? How do you like the ambience here? Yeah, it's a beautiful city. I've been before to Budapest. Szóval korábban jártam Budapestre, ez nagyon szép város. I thank you for nagyon köszönöm, hogy meghívtak ide. Köszönöm. Thank you for everyone for turning up. It's fantastic to see so much interest. Nagyon jól esik. In Hungary, it really is. Nagyon jól esik nekem, hogy ekkora érdeklődést tartanak a könyvemre. I began my interest in the First World War, especially began when I was just a little boy. Az érdeklődésem az első világháború iránt nagyon korán kezdődött, amikor már nagyon pici fiú voltam. And that was because of the terrible impact both the First World War and the Second World War had in my Macgregor family. A Macgregor családnak tehát a Macgregor családomra nagyon nagy negatív hatással volt az első és a második világháború. My grandmother Macgregor, her young brother, he was 19, her only brother, he went off to war in 1915. Szóval a nagymamámnak a testvére 1915-ben elment a háborúba. And he was killed just a few months later. És egy pár hónappal később megölték. The Battle of Loos in northeast France. The Battle of Loos. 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 L-O-O-S. The Battle of Loos. It was a big battle fought between the mainly British troops on the Western Front. Egy nyugati fronton, egy britek által harcolt fronton, igen. And that was one of the first indications of the horrors of the First World War. Ez az első jelzés számomra, hogy mennyire szörnyű dolog a háború. I think it was something like 50,000
British casualties alone. Csak a britek közül kb. 50 000 sérült. My great uncle was one of them. He was killed there, and his body was never found. És az én rokonom is igen, ugyanilyen volt, és nem is találtak meg soha testét, a holttestét. Some 20,000 young British men were killed there, and their bodies were never found for burial. 20 000 fiatal brit katonának a testét meg sem találták. They were either blown to smithereens or just disappeared into the mud and never to be seen again. Ja, so tehát a legtöbben csak gyakorlatilag a sár martalékai lettek, eltűntek a sárban is, nem találták meg őket. There was nowhere for the family to go and visit a grave. Tehát még arra sem volt lehetőség, hogy a család visszakapja az elhunytnak a maradványait. So 20 odd years later, my grandmother Macgregor, her only son, my father, he was 19 at the time. Szóval kb. 20 évvel később a nagymamám fia, az én édesapám, 19 éves volt akkor. And he went off to war to fight in the Second World War. Ő is elment háborúzni a második világháborúban. He joined the Royal Navy. És a tengerészgyalogságnak a királyi tengerészgyalogság részeként. In 1942, there was an explosion on his warship. Ezen a hadihajón volt 1942-ben egy robbanás. And a terrible fire ensued on the ship, and óriási tűz. My father and quite a number of his mates, sailor mates, they breathed in terrible, noxious, poisonous fumes from the smoke and poisons. És ennek a robbanásnak a hatására egy nagyon szörnyű füst keletkezett, amit ő és a társai belélegeztek. So basically his lungs were wrecked at that time. He was only 22. Szóval 22 éves volt ekkor, és a tüdeje teljesen tönkrement. And he was a very good footballer, in fact. Futball? A footballer. Futballer, yeah, nagyon jó focizott, tehát nagyon jó focista volt. But this was him at 22, and he wasn't able to ever kick a ball or run again in his life. He was so. Az élet hátralévő részében soha többé nem tudott se futni, se focizni, semmit. 22 évesen emiatt az esemény miatt. My father's health was very debilitated, and he was evacuated to a war hospital in Scotland. És Skóciába vitték a baleset után, és egy ilyen háborús kórházba helyezték el. This was a hospital that opened in 1916, actually for men badly wounded in the First World War, mainly from the Battle of the Somme in the Western Front. Tehát az első 1916-ban történt egy háború, vagy a 1916-os első világháború alatt is volt egy olyan nyugati fronton egy olyan harc, amiben rengeteg brit katona sérült meg, és akkor Skóciában létrehozták 1916-ban ezt a kórházat, tehát oda vitték az ő édesapját is. That battle, a year after the Battle of Loos, mirrored the horrors of Loos, the Battle of the Somme. Some of you will have read about it. The first day of the Battle of the Somme, the British troops were ordered out of the trenches to attack the German trenches. A harc első néhány napjában az angol katonákat arra kényszerítették, hogy szálljanak ki ugye a lövészárkokból, és aztán menjenek harcolnak a németek ellen. And they very quickly found out that the German machine gun posts were still intact, despite a heavy bombardment. És észrevették, hogy a németeknek tulajdonképpen a fegyverarzenálja az még mindig sértetlen volt, hozzá se nyújt senki, pedig nagyon sokan bombázták előtte. On the very first day of the Battle of the Somme, 1st of July 1916. Az első, would you say it again, please? 1st of July, July 1. Okay, so 1916, július 1-én. I'm just trying to spell out the horrors, what horrified me about war when I was a little boy. Én csak azt akarom önöknek átadni, hogy mennyire a háborúnak a tragédiái, a borzalmai mennyire megviseltek engem kisfiúként, amikor szembesültem ezekkel, hogy mi történik a fronton. There were massive casualties in the British side, and the British side suffered on the very first day alone of that battle. They suffered something like
40,000 casualties in one Tulajdonképpen ennek a harcnak az első napján 49 000 brit katona sérült meg, és ez egy elképesztő nagy szám. Now, there's about 600 or 700 people in this hall, so you can imagine what it must be like with nearly 50,000 young men getting machine gunned down and blown Képzeljük el, hogy 50 000 fiatal férfit, aki bemasírozik egy ilyen harcba, és egyszerűen szitává lövik őket. So all these young men, the British men, were mown down with machine guns and heavy, high explosive shells. Igen, tehát ezeket a brit katonákat gyakorlatilag lemészárolták nagyon nagy teljesítményű fegyverekkel. Many of these young men that survived with terrible injuries came back home. They were sent back home to Scotland. És ezeket a fiatal katonákat aztán hazaküldték Skóciába. And in 1960, they opened a special hospital for the war disabled. Igen, és 1916-ban nyitották meg ezt a kórházat a háborúban lesérült és megbénult emberek számára. And that hospital near Glasgow was called Erskine Hospital, and that was still in operation in 1942 when my father was wounded, and he was sent to that very same hospital near Glasgow. Igen, és ugye ez az a kórház, ami 1942-ben, amikor az édesapám megsérült is, még teljes működésben volt, és az édesapámat is ugye az említett baleset után oda küldték. And as I say, he was only 22 at the time. Mondtam, hogy csak 22 éves volt még akkor. The hospital was an old, beautiful old house in spacious grounds, beautiful countryside. Ez egy csodálatos vidéki épület volt, csodálatos kerttel a vidéken. And the hospital was funded by, it was a charitable hospital. The people of Scotland, the ordinary people of Scotland, igen, ez egy jótékonyságból született paid money egyébként. Paid money to support this hospital. És az emberek dobták össze azt a pénzt, hogy ezt támogassák a kórházat. The hospital built some cottages in the grounds. És ez aztán ez a kórház épített ilyen kis nyaralókat is ott a környéken. They built 50 cottages spread around the hospital. Igen, tehát a kórház épülete körül kb. 50 kisebb méretű nyaralóházat építettek. When my father and my mother get married, they were allocated one of these cottages in the hospital. És az édesapám és az édesanyám egy ilyen kis házikóban élt ott a kórház mellett. And that's where I was born. És én itt születtem. And raised in 1947. I spent my entire childhood and my youth at this place, at this hospital. És ebben a kórházban, illetőleg ugye ezen a környéken töltöttem az egész gyerekkoromat 1947-es születésem óta. And when I was a boy, I went into the hospital, the wards of the hospital, almost every day, and to run errands for the men. The men that were badly still there from the Battle of the Somme in 1916. They were now in their 50s, some in their 60s. És ugye amikor ott laktak, akkor volt, hogy bementem ezekre a kórházi osztályokra, és megnéztem, hogy mi történik. És olyan emberek is voltak ott, akik még a 16-os ütközetben sérültek meg, és már ott voltak 20x éve, 50-es éveikben sérülten, akár bénán. So these men, as I say, they'd never been able to go home. They'd arrived here in 1916. A lot of the men had been badly hit with shells, high explosive shells. A lot of them had no arms. Rengetegen olyan súlyos sérülésekkel feküdtek ott, ami lehetetlenné teszi, hogy valaha hazamenjenek. A karok nélkül például. And a lot of them also had no legs, they had no limbs at all. Tehát nem voltak végtagjaik, egyszerűen ott végtagok nélkül feküdtek. They were basically this was before all the modern prosthetic limbs and stuff like that were invented. Ez még azelőtt történt, mielőtt lehetett volna bárkinek ilyen protéziseket adni. So these men just lived their life and stuck in a hospital bed. Az egész életük arról szól, hogy oda vannak szögelve egy kórházi ágyhoz. And myself as a young boy and some of my friends from the other wounded men who had families, we would go into the hospital and go to the shop to buy these men cigarettes and newspapers and stuff. És én barátaimmal együtt néha bementünk ezekre az osztályokra, és vittünk ezeknek az embereknek ilyen apróságokat, például cigarettát, amit a boltba vásároltunk nekik. Some of the men were they'd also lost half their faces. Half their faces were blown away, and
terribly badly disfigured. Olyan emberek is voltak, akinek a fél arcát levitte valami lövedék, és ilyen helyzetbe kellett élnie, ott valahogy léteznie. So I can vividly remember when I was a boy, I would go and buy the men cigarettes, and we would actually, as boys, we would light the cigarettes for the men and hold them up to their mouths so that they could puff away at the cigarettes, because they had no limbs to do it themselves. Tisztán emlékszem arra, amikor cigarettát vásároltunk nekik, és akkor oda mentünk, mi gyújtottuk meg nekik a cigarettát, és kvázi beraktuk a szájukba, mert nem volt semmilyen végtagjuk, hogy megfogják a cigit, úgyhogy mi cigiztettük őket. And we would hold newspapers up for them to read so that they could see what was happening. És az újságokat is oda tartottuk eléjük, és mutattuk nekik, hogy mik a hírek, mert ugye nem tudták megfogni az újságot se. So I was there for doing this for about 10 years, and kb. 10 éven keresztül történt ez. So this, as you can imagine, had a profound effect on a young boy, seeing the terrible wounds of these men, and their whole lives had been wrecked. Egy fiatal fiúként ez milyen szörnyű hatással volt rám, láttam ezeknek az embereknek a szenvedését, hogy hogyan éltek. And it was very sad that some of them, their faces and their heads had been so badly damaged, and they looked absolutely horrendous, and quite a number of them, sadly, their wives just couldn't come to visit them to face the horror, you know, of seeing their az emberek annyira szörnyen, tehát voltak olyan súlyos sérülések, hogy ezek között a férfiak között, hogy annyira szörnyen néztek ki sajnos a sérülések hatására, hogy a feleségeik nem nagyon szerették meglátogatni őket, mert nem akartak szembesülni ezzel a szörnyű tragédiával, hogy mi történt a férjükkel. So that stimulated, this was what stimulated my interest in war. The horrors of war stimulated. Tehát igazából a háborúnak ezek a borzalmai voltak, amik felébresztették bennem az érdeklődést a téma iránt. From when I was a young boy, maybe 10, 12, I started reading all the history books by English historians from Oxford University. És aztán, amikor olyan 10-12 éves voltam, akkor elkezdtem olvasni olyan könyveket, amiket az oxfordi történészek tollából került ki. All of these books without fail said that Britain was completely innocent in the First World War, and Germany, Austria, and Hungary were to blame. They were to blame, and the British men had fought for freedom and civilization against evil Germans, evil Austrians, evil Hungarians. És az összes könyv arról beszélt, hogy a brit katonák az ördögi Németország, Ausztria és Magyarország ellen harcoltak, és hogy ők voltak az ártatlanok, és Németország és az osztrák-magyar monarchia volt a felbújtó gyakorlatilag. Not just the book said this, but war memorials in every town, every village, every city in Britain said exactly the same thing. British troops fought for freedom and civilization against the tyranny of Germany and Austria and Europe. És nem csak ezek a könyvek, hanem tulajdonképpen az országban, az egész Nagy-Britanniában megtalálható háborús emlékművek is ezt a történetet mesélték, hogy a brit katonák a szabadságért harcoltak, az elnyomás és a zsarnokság ellen, ami Németországból és ugye ebből a régióból támad feléjük. So this is what the British historians were saying. Ezt mondták a brit történészek. And they still say the same thing to this very day. És a mai napig ugyanez a narratíva, változatlanul. And the war memorials still all over Britain still say the same thing today. És ezek a háborús emlékművek továbbra is ugyanúgy ott vannak szerte, Nagy-Britannia szerte, és ugyanezt a hazugságot. And I, as a young boy and then as a youth growing up, I believed this 100%. És egy fiatal emberként, amikor nőttem föl, én ezt teljesen el is hittem, 100%-ban. The men I knew from the Somme and other First World War battles, they were real heroes to me. They were heroes to every person in Scotland, these men. They'd fought and given everything to fight against tyranny and evil. Igen, és abban az időben én azt gondoltam, hogy ezek az emberek igazi hősök, akik a szabadságért harcoltak, és ők az egész életüket adták, hogy legyőzzék a gonoszt és az elnyomást és a zsarnokságot.
So as I say, this is what I believed, and then Szóval ezt hittem, ez volt a nézőpontom. when I was a bit older, later as time went on, I went off to nearby Glasgow University to study medicine as a medical student. Aztán később, hogy idősebb lettem, a Glasgow-i orvosegyetem hallgatója lettem, hogy orvossá váljak. While I was doing my studies as a medical student, I went into the university fantastic library, and I would take out books from the First World War by American historians. És ahogy egyetemista voltam, bementem az egyetemi könyvtárba, és kivettem olyan történelmi könyveket, amelyeket amerikai történészek írtak a világháborúról. And unlike the English Oxford historians, these American historians, what they call revisionists, they were revising what the mainstream, the establishment's mainstream history was. That's what a revisionist, the real definition of a revisionist is. They challenge the mainstream accounts. Igen, és ugye ezek az amerikai történészek által írt könyvek, ezek revizionista nézőpontból mutatták be ugyanezt, amelyek megkérdőjelezték a hivatalos narratívát. There were some very learned American professors of history were telling me in these books, no, the events described by these English historians is completely wrong. Britain caused the war, not Germany, not Austria, not Hungary, it was Britain. Britain was responsible for the First World War. Ezek a revizionista amerikai történészek azt mondták, hogy az oxfordi mainstream narratíva az hamis, mert hogy nem a németek, nem az osztrák-magyarok, vagy osztrák-magyar monarchia okolható a világháborúért, hanem igenis a brit. Jim, kik voltak ezek a történészek? Who were these historians, American historians that you mentioned? Who were they? Who were they, yeah. One in particular was Professor Harry Elmer Barnes. He was, I can't remember which university he was at. He did his PhD at Columbia, I'm sure. Harry Elmer Barnes was... Say the name again? Harry Elmer Barnes. Barnes, oké. Okay. Harry Elmer Browns, így hívják az úriembert, aki az amerikai egyetemnek volt a történész professzora, és az ő egyik könyvéről mesél, aki nagy hatással volt rá. He categorically stated that Germany and her allies were not responsible for the First World War. Kategórikusan kijelentette, hogy Németország és az ő szövetségesei nem voltak felelősek az első világháborúért. Britain was responsible. Britek voltak felelősek érte. So, as you can imagine, I was faced with this emotional, moral conundrum. This was completely against everything that I had been brought up to believe and had been taught and did believe, very, very firmly believed that Germany... El tudja képzelni, hogy ez gyakorlatilag egy ilyen erkölcsi, morális... Germany and her allies were responsible. Egy ilyen morális harcot is okozott bennem, hogy most akkor mi az igazság? Hát totálisan ellenkezője volt ez annak, amit egy egész gyerekkoromban hittem, ahogy én fölnőttem, és engem tanítottak a történelemről. So this moral conundrum caused me some stress. And while I was doing my medical studies, I read up about it and I recognized it was a condition called cognitive dissonance, which is a well-known condition. For anybody who hasn't heard about it, they can look it up. It's something you hold two very conflicting views in your head at the one time, and it causes all sorts of psychological distress in your head. What the hell's, what's right here? What's right? És hát ugye orvostan hallgatóként tisztán voltam vele, hogy ugye önök is nagyon sokan ismerik ezt a kognitív diszonancia kifejezést, amikor az ember ragaszkodik ahhoz a nézetéhez, ami a fejében van. Ugye erről beszéltem én is, hogy a bizonyosság mennyire fontos, hogy igaznak hisszük azt, amit igaznak akarunk hinni, és hogy szembe jött egy ilyen információ, ami ennek a teljes ellenkezőjét mutatta, és ezért nekem egy óriási belső vívódás volt, hogy akkor most mi az igaz. So by this time I was at the stage of qualifying as a junior doctor, and I went off to start a busy career as a junior doctor in Scottish hospitals. And I had to put aside my interest in history because I was so busy in my career. És ugye ez pont abban az időben történt, amikor egyébként
az egyetemen lediplomáztam, és utána ifjú doktorként elkezdtem dolgozni egy kórházban, és félre kellett tennem akkor a történelem kutatása iránti szenvedélyemet, és koncentrálni kellett a gyógyításra, mert ugye az volt a szakmám. So I had a career in Scotland as a family doctor. You have family doctors here? Yeah. Ő gyakorlatilag házi orvosként dolgozott. I was a family doctor in a small Scottish town, where you got to know all your patients, and it was a nice place to practice and work. But családorvosként dolgozott hosszú éveken keresztül egy viszonylag kis közösségben, és nagyon sok, gyakorlatilag mindenkit ismert, aki ebben a közösségben élt. About 30 years ago, around 1995, up to the millennium, I started to lose my hearing. I started developing quite bad deafness. És akkor 30 évvel ezelőtt, 95 környékén vettem észre, hogy a hallásom egyre rosszabb. And so it became so bad. I was frightened I was going to make mistakes in my practice, and I decided to take early retirement from this job, and I did so in 2001. Sorry, 24 years ago, I retired as a medical doctor. És ennek a hallás problémának köszönhetően, vagy hát ennek következtében megjelent benne az érzés, hogy mi vagy, ha valamit rosszul hallok, és ennek következtében bajt okozok, és én ezt nem szeretném csinálni. Úgyhogy ezért 2001-ben úgy döntött, hogy abba hagyja az orvosi praxisát, és nyugdíjba megy. And I decided I was going to, rather than find another job, my wife and I decided we would sell our house and downsize, and we had to give up a very good salary, obviously, but we decided I would be able to devote my time now to researching the real history of the First World War. It was something I always wanted to do since I started reading about these American revisions. So I wanted to find out the truth. Who was correct? Was it the Oxford historians or was it the American historians? They both couldn't be correct. They were saying exactly the opposite thing about who was to blame. És ebben az időben, miután abba hagytam az orvosi praxisomat, úgy döntöttük a feleségemmel, hogy akkor lejjebb adunk az igényeinkből, és egy kisebb ingatlanba költözünk, és minden időmet arra szeretném fordítani, hogy egyébként az orvosi praxisom alatt is végig ott volt, csak nem tudtam vele foglalkozni, hogy kiderítsem, kinek volt igaza az első világháború történetével kapcsolatban, azok az oxfordi történészek, akikkel a pályám elején találkoztam, vagy az amerikaiak, akiknek később aztán találkoztam a könyveivel. So at this stage, I started digging deeper into my reading, and I started researching the work of three eminent American historians. One was called Professor Carol Quigley. Another was Carol Quigley, and another one was called Professor Anthony Sutton. Okay. És ebben az időben két neves amerikai történésznek a könyvét kezdtem el kutatni, az egyiket Carol Quigley-nek hívják, a másodikat pedig Anthony Suttonnek. And the third one was an Italian, he was an American historian, but of Italian extraction, Professor Guido Preparata. És a harmadik pedig egy Amerikában született, olasz felmenőkkel rendelkező történész, Guido Preparata volt. És egyébként szeretném... I'll say it. Yeah. So, okay. Professor Carol Quigley, he died in 1977. Professor Anthony Sutton, he died in 2001, if I remember right. And thankfully, Professor Preparata is still very much alive and well today, and he's actually sitting here in this audience. És Carol Quigley 1977-ben elhunyt, Anthony Sutton, ha jól emlékeim szerint 2001-ben halt meg, és a harmadik, akit említettem, professzor Guido Preparata, pedig nagyon is életben van, és a mai napig aktív, és itt van a köreinkben, mert ő is eljött, és szeretnénk, please.
So I'll say a little about these three guys because they had a massive impact in my understanding of what was happening. Néhány mondatot beszélni, vagy egy kicsit beszélni erről a három emberről, akinek a munkássága óriási hatással volt rám. We were just discussing a well-known Hungarian historian who also found these guys made a massive impact on his understanding. That's What's that? The professor we're going to see tomorrow. Oh, yeah. Okay. És aztán van egy, mint kiderült, ugye van egy Magyarországon élő óriember, akinek a nevét mindannyian ismerjük, Drábik Jánosról van szó, aki... Nem fogja senki az idejét vesztegetni, aki akár csak 10 oldalt elolvas ebből a könyvből. Akinek a kutatásaira egyébként az említett történész úriemberek ugyancsak óriási hatással voltak. He's a wonderful man. Looking forward to seeing him tomorrow. És alig várom, hogy találkozunk, holnap találkozás lesz. Professor Carol Quigley, he was an interesting guy. You know, this guy said that he wrote books saying that there was a secret society of very rich, very powerful, very wealthy men was formed in England around 1891. És Quigley volt, aki leírta a könyvében, hogy 1891 környékén titokban nagyon komoly gazdasági hatalommal rendelkező férfiak összeálltak. And this powerful society, I'll just explain Carol Quigley himself first. This guy was, he wasn't some crazy conspiracy theorist or some sort of loony lefty. This guy was at the peak of his academic career in America. He came from Boston. He was from an Irish Catholic family, just ordinary family in Boston, and he was very, very intelligent boy, very clever. És Carol Quigley nem egy összeesküvés elméletes kutatónak tekintendő. Ő egy katolikus ír családból származott, egyébként Bostonban élt. Az akadémiai karrierjének éppen a csúcsán járt, amikor ezeket a könyveket, amiről Jim beszél, megírta, és amiben leírta ezt, hogy vannak ezek a nagyon nagy hatalommal bíró erők. And this ordinary kid, very bright kid, was awarded a scholarship to go to the prestigious Harvard University. This was in the 1930s. És az 1930-as években... 1920s he went to Harvard. Szóval a 20-as, 30-as évek derekán valamikor ez a nagyon tehetséges fiatal, bostoni fiatal egy ösztöndíjat nyert a Harvard Egyetemre. It's pretty widely considered one of the top, if not the top, university in the United States, Harvard. És ugye a Harvard Egyetemről sokan tudjuk, hogy talán az egyik legnevesebb, a legelismertebb egyetem az Egyesült Államokban. And this young guy from a working class factory, he came top of his class every year. He studied history, and he was top of his class every year for 4 years at Harvard. És a Harvard Egyetem tanulmányai során Carol Quigley 4 éven keresztül a legjobb diák volt, pedig egyébként egy nagyon középosztálybeli munkáscsaládból származott. And he stayed on at Harvard as a postgraduate, and he did a master's degree, got a distinction master's degree, and he did a PhD. És posztgraduális tanulmányokat is folytatott a Harvardon, és megcsinálta a mesterdiplomáját, majd a doktori címét is megszerezte. He then went on to teach at Harvard, teach history at Harvard, and Princeton University, another eminent American institution. Aztán ezt követően a Harvardon és a Princeton Egyetemen is tanított. And then around 1941, I think it was, he was headhunted as the professor of history at the School of Foreign Services in Georgetown University.
És aztán, what was the date? Georgetown. No, I understand, but what was the date? 1940? School of Foreign Service. No, 1941? Oh, the year 1941. 1941 környékén pedig az egyetemi kiválóságának köszönhetően a Georgetowni Egyetemre tulajdonképpen levadázták, hogy what was the title for Georgetown University. Yeah, what was the role? What was his role? Professor of History. Oké, szóval a Georgetown Egyetemre is gyakorlatilag tehát fejvadászok levadázták, hogy oda menjen tanítani történelmet. They could see this guy was going to be the cream of American academia, and they grabbed him for their school. Szóval rájöttek arra, hogy egy olyan ember, aki ilyen kitűnő tanulmányokkal rendelkezik, hogy ő lesz az amerikai akadémiai történészek krémjének a része. It was a Jesuit university, and one of the top higher education Catholic institutions in America. És ez a 3 legjobb katolikus egyetem egyike volt, a Georgetown Egyetem, ahol hívták. So this fellow Quigley, he worked away at Georgetown, the School of Foreign Services in Georgetown, and he was in all sorts of big American committees, and he was a member of the American Association for the Advancement of Science. He was on various national committees, including NASA. Nagyon komoly szervezetekbe vonták be ezt a Carol Quigley-t, tudományos szervezeteknek, a NASA-nak is a tagja volt többek között. And when this Professor Quigley in 1966, he published a book. It's now a famous book called The Anglo-American Establishment. És 1966-ban közzétette az első komolyabb művét, amelynek az a címe, hogy az angol-amerikai establishment. Tehát nem is tudom ennek, tanár úr, mi ennek a magyar megfelelő az establishment? Létesítmény. Nem annyira fejezik ki, de igen. Tehát vezető osztály, vagy nem tudom. Titkos elit, igen. Az angol-amerikai titkos elit, gyakorlatilag egyébként róluk van szó. I was trying to translate establishment, which sometimes we use establishment. Oh, right. Find the right way. This was a massive tome. I think it's about 1,300 pages. This Tragedy and Hope. Ez egy masszív, nagyon vaskos könyv volt, 1300 oldal. Were you talking about Tragedy and Hope? You're talking about the Anglo-established. Which book are you talking about? There's a massive book. Oké, tehát az, hogy a második könyve, ugye, ami a Tragédia és Remény címet viseli, az egy 1300 oldalas, hatalmas kötet. So this book, among other things, Quigley related in this book that about this secret society in England, there's the very rich and powerful men I mentioned earlier, and they controlled the banks, they controlled education, they controlled journalism, they controlled politics, and these people. És ezek az emberek azt mondták, hogy ezek a nagyon nagy hatalommal bíró brit emberek, ugye ők irányították az oktatást, a politikát, a gazdaságot, gyakorlatilag minden fölött hatalmuk volt. And they decided they were going to the English and the English-speaking cousins across the Atlantic would come together in a special relationship between the United States and the United Kingdom. És megtervezték, hogy az angol nyelvű testvérországok, ugye itt az Egyesült Államokra gondolt, majd összejönnek ebben a nagy közös munkában, és ugye az Atlanti-óceánon átnyúló szövetséget hoznak létre. So this book revealing this stuff, and Quigley says, he relates later that he got his information from very reliable sources who were actually members of this secret society in London, and including one of his friends, Professor Alfred Zimmern, who was a historian at Oxford University. And Zimmern explained to him how the British elites controlled history, the written record of history, through Oxford University, because they controlled Oxford University. És olyan megbízható forrásokból kapta az információit ennek az elitnek a működéséről, akik egyébként ennek az elitnek valamilyen úton módon a tagjai voltak, köztük volt egy történész professzor az Oxford Egyetemről, akit úgy hívtak, hogy Alfred Zimmern.
What was his name? Zimmern. Zimmern? Zimmern. Zimmern. Z-I-M-M-E-R-E-N. Zimmern. Zimmern. Okay. Zimmern. Tehát volt egy... German name, but he's English. Oké, egy angol úriemberről van szó, akinek még német neve van. Bocsássák meg a tudatlanságomat, nem ismerem a nevét. És ő ennek az Oxford Egyetemnek volt a tanára, a professzora, és ő azt mondja, hogy az volt ennek az elitnek az elképzelés, hogy tulajdonképpen az oktatási rendszert az Oxford Egyetemről kijövő információkkal fogják gyakorlatilag megreformálni, vagy hát az lesz a szó, az lesz a hiteles információnak, úgy mondjam. Zimmern explained how they controlled history through their control of Oxford University in particular. Oxford University was a famous English university, and they funded these rich bankers, Nathaniel Rothschild, Lord Nathaniel Rothschild, at that time by far the richest man in the world. He was a member of the inner core of this secret society. És ugye az volt a terv, hogy ezeket az egyetemeket nagyon komoly támogatással látják el, és az egyik ilyen komoly támogató volt ugye a Rothschilds, right? You said the Rothschilds were the ones? Lord Nathaniel. Oh, Lord Nathaniel Rothschild. Nathaniel Rothschild. Okay, so és Lord Nathaniel Rothschild volt az egyik legfőbb támogatója az Oxford Egyetemnek, hogy az a narratívája legyen az egyetemnek a történelmi írással kapcsolatban, amit ők elképzelnek. He was the head of the Rothschild dynasty. And ő volt a Rothschild dinasztiának a feje ebben az időben. And according to Quigley and this Zimmern, he was in the inner core. He was right in at the heart of this secret society, and they were pumping money into Oxford University. Ennek a titkos társaságnak a közepén álltak, és óriási pénzeket tettek az Oxford Egyetem működtetésében. Through All Souls College and Balliol College, they controlled the writing and the teaching of the history of their own time. Imperial College. Balliol College. Balliol College. Balliol. Volt egy másik főiskola, a Balliol College, és annak is tulajdonképpen az egész pénzügyi hátterét azt ők biztosították. So these guys, all this money was getting poured into Oxford, and they controlled the faculties of history, modern history, the history of war, different faculties relating to war history, and they employed the professors. They chose the professors, and they chose men who were beholden to them. És ugye ezt a történeti tanszéket úgy építették fel, hogy olyan embereket kértek fel ennek a vezetésére, és olyan professzorokat, akik egyébként a hivatalos narratívát hajlandók voltak elfogadni, tehát akik azt mondták, amit mondtak nekik, hogy mondani kell. These were the men who created the false history of the First World War, saying that Britain was innocent, completely innocent, and Germany and Austria-Hungary were the evil force behind the First World War. Igen, és ugye ezek voltak azok a történészek, akik tulajdonképpen megírták az első világháború hamis történelmét, és azt terjesztették el, hogy nem a britek, hanem a németek és Ausztria, Magyarország, az osztrák-magyar monarchia voltak a felelősek az első világháború kitörésért. So Quigley had this book published in 1966, this massive tome revealing this stuff. And it was a Macmillan company, a very famous publishing company at that time, Macmillan, yeah. És 1966-ban tette közzé ugye ezt a könyvét Quigley, és egy nagyon híres kiadóház, a Macmillan Publishing adta ki. And the book went out to all the bookstores across the United States. És ezt a könyvet gyorsan ugye elvitték a legtöbb könyvesboltba az Egyesült Államok. And within days, unknown people, men, were going into the bookstores and removing all the copies of Tragedy, the book Tragedy and Hope from the bookshelves. És a Tragédia és Remény című könyvet utána, ami egyébként, ahogy elmeséli Jim, rengeteg könyvesboltba bementek, ismeretlen férfiak, és egyszerűen levették a polcról, és elvitték, hogy ne lehessen kapni, ne tudja megvásárolni senki őket. So this book that was exposing this secret society
that was controlling Britain and actually controlling America, controlled the Bank of England, the central bank in Britain, and they controlled the Federal Reserve in America, the US central bank, and they controlled lots of the banks in the city in London and lots of the banks on Wall Street in New York. És ugye ez a könyv felfedte azt, hogy ezek a nagyon nagy pénzügyi hatalmasságok kontrollálták az angol központi bankot, és az óceán túloldalán pedig az amerikai jegybank szerepét betöltő Fed működését is, és egyébként ott ezen tehát mind Angliában, mind az Egyesült Államokban egyéb bankokat is tehát leírta azt, hogy ugyanezek az emberek vannak ezek mögött, a bankok mögött. So this book was taken and virtually every copy was burned, incinerated. Tehát ezt a könyvet aztán begyűjtötték mindenhonnan, és tulajdonképpen minden egyes példányt elégettek teljes mértékben. And Professor Quigley, all these books had suddenly gone off the bookshelves, and he thought, my goodness, I've got a bestseller here. This book's selling like hotcakes. Ez milyen érdekes, hogy ugye ez egy nagyon népszerű könyv lett volna, és you talk about the business aspect that they could have made a lot of money selling these books, right? Tehát, hogy igazából ebből a könyvből nagyon-nagyon sok pénzt lehetett volna keresni, hogyha eladják. But it was actually being destroyed, and he later learned that the publishing company had been ordered by these powerful men who ran the secret society that he was exposing. They ordered the publisher to destroy the printing plates for the book so that the book could no longer be published. Igen, és aztán ezek a nagyon nagy hatalommal bíró emberek egyszerűen megparancsolták a kiadónak, hogy nem csak, hogy az összes kópiát tüntessék el és égessék el, hanem magát azt a nyomda sort is, ami ezt a könyvet előállította, konkrétan lebontották, szétszették, hogy ne tudjanak még egy kópiát gyártani belőle. Annyira fontos volt nekik, hogy ne jelenjen meg a könyv. So anyway, Professor Quigley died in 1977, and it transpired after he died that he had actually written an earlier book he'd completed it in 1949, a book called The Anglo-American Establishment. Oké, bocsánat. Korábban, amikor említette a 966-os könyvet, és azt mondta Jim, hogy az Anglo-American Establishment, azt nem 1966-ban írta, szerintem ott véletlenül eltévesztette, hanem 1949-ben írta. Tehát amikor a Tragédia és Remény című könyvnek ez a kálvária megtörtént, hogy gyakorlatilag az összest bezúzták, és a nyomdának is azt a sorát, amelyik ezt a könyvet elállította, konkrétan tönkretették, és azt mondták, hogy nem lehet ezt a könyvet kiadni. Utána kiderült, hogy egyébként professzor Carol Quigleynek volt egy korábbi könyve is, és ez volt az 1949-ben megjelent Anglo-American Establishment, ahogy már említettem, ez a korábbi amerikai-angol összefonódást leíró könyve, történelmi könyve. So this book, The Anglo-American Establishment, that was published after his death, I think it came out in 1981, that it completed in 1949, but he was so frightened of the revelations he was making that he wouldn't allow it to be published. És ugye ez a könyv, ez az Anglo-American Establishment című könyv 1979-ben íródott, de nem tudták megjelentetni addig, amíg Quigley életben volt, és 1981-ben jelent meg legelőször. And this book goes into great detail about who the members of this secret society were, members who were, say, it was set up in England, but they brought American powerful people in America and powerful people in Britain together. So it was an Anglo-American, now it became an Anglo-American establishment society. Tehát ugye ez a könyv pedig azt írja le, hogy ezek az egyébként Angliából induló nagyon nagy pénzügyi és gazdasági hatalommal bíró emberek hogyan kapcsolódtak az Egyesült Államokban lévő hasonló nagyhatalmú emberekhez, és ezzel hogyan hozták létre ezt az USA-brit tengelyt, és ennek a könyvnek, ez a könyv ezekben a részletekbe avatja be az olvasót. Bocsánat, itt csak egy másodperc közbeiktatás.
A Carol Quigleynek a könyvét, mindkettő könyvét megpróbáltuk kiadni, minden tőlünk telhetőt megtettünk azért, hogy a jogokat megszerezzük. Teljes falakba ütköztünk, tehát mikor mindig eljutottunk valahova, utána megállt az egész történet. Pontosan lehet tudni, hogy melyik egyetem birtokolja a jogokat, de semmilyen viszont reakció, semmilyen válasz nem érkezett ezzel kapcsolatban. Úgyhogy gondolkodunk azon, hogy miként lehetne ezt magyar nyelven megismertetni, hiszen ez egy kulcsfontosságú könyv a 20. századi történelem megértéséhez. De mielőtt tovább mennénk, most már még egy picit szeretném a türelmüket kérni. A könyv kiadás vonatkozásában említettem önöknek, hogy a titkos elit harmadik része is meg fog jelenni, mert már tudjuk a címét, a titkos elit és Adolf Hitler. És azt szeretném megkérdezni Jimtől, hogy ebben a könyvében azt mutatja be, hogy Adolf Hitlert és a nácizmust a titkos elit építette föl. És hogy erről, ha tudna néhány szót mondani, így egy kicsit előzetesként a következő titkos elit 3-as részéhez, erről szeretném megkérni, hogy néhány gondolatot mondjon, és hamarosan pedig rá fogunk térni utána a dedikálásokra. Még egy kicsit kérném a türelmüket. Yeah, the Anglo-American establishment is packed with information about their secret society, who all the members are in Britain and America, and what their relationship is. A lot of them are intermarried. They're all closely connected socially. They live in the grand big houses in London and the country houses out in the States. And they all know each other intimately. But they don't need to have any secret code or any password. They just know all each other. Every one of them knows each other socially. And to me, it's one of the most important books that certainly I have ever read. És Jim azt mondja, hogy számára Carol Quigleynek ez a könyv, amit Árpád is említett, hogy egyszerűen lehetetlen megszerezni jogait, vagy hát legalábbis egyik nem sikerült, az Anglo-American Establishment című könyv, ami nagyon pontosan név szerint bemutatja, hogy brit szigeteken és egyébként Egyesült Államokban is, hogy kik azok a családok, kik azok a személyek, akik egyébként ennek a titkos elitnek a tagjai, és hogy nincs semmilyen jelszó, vagy valami különleges mondat, amivel ők megismerik egymást. Egyszerűen ez csak egy olyan társadalmi kör, amelyben mindenki ismeri a másikat, és egyébként egymással is házasodnak. Tehát, hogy nem engednek be senkit ide kívülről, hanem ők egy ilyen zárt kör, és mindenki mindenkit ismer, és így élnek. És hogy az egyik legfontosabb könyv egyébként, amit valaha olvasott ebben a témában, mert ez annyira fontos, hogy milyen tisztán feltárja, hogy kik is ezek az emberek. Arpad has mentioned that we're going to publish your third book, the Hitler book, next week, and next year, in sometime around spring, and he would like you to say a few words about the importance of that book, and why you think it's a good successor to your current books. And how is it important for us to know? I think it's important because the man who wrote it, as I say, this guy was up there at the top of American academia. I'm talking about your third book, your book. Oh, my book? Your Hitler book, yeah. Oh, my book. Well, what we did was I took Quigley's Anglo-American establishment. He names the secret societies. And at the inner core of the secret societies, you get 30 men, 30 members. And there's an outer core of associate members, and there's about 130 men. Tehát amikor ilyen Quigley munkát elkezdtem kutatni, akkor eljutottam oda, hogy tulajdonképpen ez a belső kör egy 30 emberből álló szűk kis közösség, amely egyébként egy 130 fős nagyobb közösségnek a magja. So I was joined forces at this time with a good friend of mine, Jerry Docherty, who sadly died a couple of years ago from cancer, and it obviously isn't here tonight, although I think he will be here in spirit. But Jerry and I spent probably 7 or 8 years together examining
every single person that Carol Quigley named in this secret society. És ugye amikor ők összeálltak Jerry Doherty-vel, akkor ugye ebben a említett, Carol Quigley könyvben említett belsőkörös, megnevezett titkos elittagoknak az élettörténetét, minden egyes embernek az életét feltérképezték. Tehát kb. 7-8 évet szántak arra, hogy mindenkinek utána menjenek és felleljenek minden információt, ami elérhető. Jerry was a head teacher in a big Scottish school. He had an honours degree, a joint honours degree in history and economics from Edinburgh University. Tehát, hogy ugye Jerry egy iskolai tanár volt, és közgazdaságtant, és hatalomgazdaságtant, hogy tanár alatt intézzem, és történelmet is egyébként tanított. Ugye most, én azt mondtam korábban a bemutatásakor, hogy modern társadalomtudományokat oktatott, de ezek szerint történelmet is oktatott. So we looked very closely at every single person that Carol Quigley named, and lo and behold, virtually every single person he named we found was directly implicated in causing the First World War. These people intended, the Anglo-American establishment, they controlled politics in the US, they controlled politics in Britain and much more, and the aim was to spread control across the entire world. Azok a nevek, akiket feltérképeztek, mind egyébként a Brit-szigeteken, vagy mind az Egyesült Államokban, azok közvetlenül köthetők voltak egytől egyig a világháború kitöréséhez. Tehát ezt fedezték fel a kutatásaik során. So they had the plans to extend their control over the British Empire in America to the entire world. És a brit és amerikai birodalmon túl gyakorlatilag ugye az egész világ fölött kiterjedt a hatalmuk. And the other historians I mentioned, Professor Anthony Sutton and Professor Guido Preparata, we studied their work very closely. És ugye azok a történészek, akiknek a nevét még említettem, Anthony Sutton, ugye, aki 2001-ben hunyt el, és a Guido Preparata, aki ugye itt van most a köreinkben, és az ő könyveiknek az ő kutatásaikat is figyelembe vettük. And Professor Anthony Sutton, he was a historian at the Hoover Institution at Stanford University out in Palo Alto near San Francisco, and he published 2 books around the mid-50s into the 1970s, and one of them, they're both very important books. One of the books was called Wall Street and the Rise of Hitler, and the other one was Wall Street and the Bolshevik Revolution. És ugye az egyik ilyen történész, akit említettem, Anthony Sutton, ugye Amerikában a Palo Altóban, which university worked for? Stanford. Igen, és Kaliforniában ugye San Francisco mellett Palo Altóban a Stanford Egyetemen dolgozott, és 2 nagyon fontos könyve jelent meg, amit mi is természetesen a kutatásaink részévé tettünk. Ez a 2 könyv, az egyiknek az volt a címe, hogy a Wall Street és Hitler felemelkedése, a másik pedig Wall Street és a bolsevik forradalom címet viseli. And we looked very closely at all the people he named, and we could link in the people he named that were responsible for sending Lenin and Trotsky into Russia in 1917 to start the Bolshevik Revolution in October that year. They were all these men, the bankers in Wall Street, were all intimately linked with this secret society that Carol Quigley had described. És észrevettük azt, hogy azok az emberek, akiket mint Carol Quigley az említett könyvében feltérképez, mind köthetők azok a bankárokhoz, akik egyébként a Wall Streeten keresztül Lenint és Trotskit is pénzelték. Professor Sutton, after writing these books, he was basically kicked out of the Hoover Institution, and his career was wrecked. How dare he challenge the Anglo-American establishment's view of history, and he paid a very high price. És ezeknek a könyveknek a megjelenése után Anthony Suttont eltávolították a pozíciójából, mert azt mondták, hogy merészeli megkérdőjelezni ennek az angol-amerikai tengely által elképzelt narratívának a valóságtartalmát.
És gyakorlatilag elvesztette a megélhetését is ezen a ponton. And the third historian who had a major impact on us was Professor Preparata. És a harmadik történész, akiről mesélek, ugye a professzor Preparata. He wrote a famous book called Conjuring Hitler, How Britain and America Made the Third Reich. And he explained that in this book how these rich, powerful bankers, international bankers in London and Wall Street in America and their secret society basically were responsible. And he said they hadn't merely created Hitler, they had willed and caused both the First World War and the Second World War. This was Professor Preparata saying this after a great deal of intensive research over the years at Washington University in the States. És ugye a professzor Preparata egy saját könyvében, ami ugyancsak Hitler történetéről szól, feltérképezi azt, hogy a már említett hatalmi körök voltak tulajdonképpen a második világháború kirobbantása mögött is, és ő what was the name of the university, Washington University? Conjuring Hitler. The book? Yeah, it was Conjuring Hitler. Conjuring Hitler. How the Yeah, I'm trying to translate this. Conjuring az ilyen bűvészmutatvány. Tehát, hogy hogyan hozták létre valószínűleg, tehát nem olvastam még a könyvet, tehát azért nem tudom ezt fontosan visszaadni, hogy miről szól, de hogy tulajdonképpen hogyan hozták létre ugyaneznek az elitnek a segítségével a Hitler által irányított Németországot. Nem tudom, hogy jól mondom-e tanár úr ezt. Professor Preparata, the subtitle of his book, Conjuring Hitler, is How Britain and America Made the Third Reich. Igen, tehát ennek a könyvnek a legfőbb üzenete, vagyis hát azt a fő témát dolgozza fel, hogy a britek és az amerikaiak hogyan hozták létre a harmadik birodalmat. So here was this other professor in America saying not only was this group of rich and powerful men, international bankers, responsible for the First World War, they were responsible for creating Hitler and Nazism in Germany in the 1930s and were responsible for the Second World War. És ez az amerikai professzor, akit ugye itt a köreinkben is üdvözölhetünk, azt állítja a kutatásai alapján, hogy nem csak hogy az első világháború kirobbantásáért felelősek ezek a titkos elitemberek, hanem tulajdonképpen ők építették föl Hitlert, és az ő tevékenységeiknek köszönhető a nácizmus is, és a második világháború kirobbantása. And again, that book, Professor Preparata's book, had a major impact in my understanding of what the hell was going on in the world. And I'm delighted to hear that you're considering the possibility of translating it to Hungarian. I don't know if that's correct. Yes. That is correct. Ugye az a kérdés, hogy a Preparata professzor könyvét ki szeretné adni a Kárpátia stúdió. Ja, igen, tehát hogy természetesen arra van szó, hogy ez annyira fontos az igazságért való küzdelemben, ez egy annyira fontos anyag, Preparata professzornak a könyve, hogy Szakács Árpád ennek a könyvnek a kiadását is a jövő évben szeretné. Igen, csak egy rövid kiegészítés szintén, hogy tárgyalásokat folytatunk, és a jövő év folyamán Preparata professzornak reményeink szerint több könyvét is meg fogjuk jelentetni, például szeptember 11-ével kapcsolatban, tehát hogy olyan ügyek is napvilágra kerülnek, amelyek tényleg ismeretlenek voltak eddig Magyarországon, de az említett hitleres könyv is reményeink szerint meg fog jelenni. So that's a book that hopefully will be coming out fairly soon in Hungary, and I would advise everyone of its importance and the need to read Professor Preparata's book to understand what the hell's going on in this world. Igen, és ugye reményeim szerint ez a könyv, hogyha megjelenik Magyarországon, és minél több ember megismeri, akkor sokan lesznek, akik rájönnek, hogy mi a túró is történik itt, amiről egyszerűen tudnia kéne a népnek, de ugye mégse. Tehát, hogy nagyon fontos ennek a könyvnek a megismerése is. So after taking all this, soaking all this information in over the years, Jerry Docherty and I wrote a couple of books about the secret origins of the First World War, and then a second book about how the First World War
was deliberately prolonged by the London Anglo-American cabal. These guys were making fortunes, huge fortunes from the war, and they were destroying Europe. And when, excuse me, they set up, once they'd destroyed Europe and they set up the fake, totally false Treaty of Versailles, the Paris peace talks, and they robbed Germany of something like 10% of 13% of its land and about 13% of its population. And innocent Germany, they took all this land and people from Germany. Austria, the Treaty of Saint-Germain, they took something like 60% of Austria, innocent Austria, 60% of its land and about nearly 60% of its population. And then the Treaty of Trianon, which you'll all know about, they took something like 72% of innocent Hungary's land and about 69% of her population. Let me just... Jerry Dockersővel tulajdonképpen évtizedeket töltöttünk el azzal, hogy ezt az egészet feltérképezzük, hogy mi is történt valójában itt a világháborúk alatt, és hogy milyen igazságtalan az, ami a következménye lett ennek, hogy ugye Németország is 13%-át veszítette el a lakosságának és a területének is. Egyszerűen csak fogták és elvették tőlük, hogy már pedig ez mostantól nem a tiétek. Ausztriában is egy hasonló százalék, és ugye Magyarországra meg tudjuk, hogy 74%, nem tudom pontos százalékot, de 70% fölötti százalékkal veszítettük el a területünket, és 67% a lakosságnak a határainkon túlra került ugye a trianoni diktátumok köszönhetően. Yes. So to my mind, the German people and the Austrian people and the Hungarian people need to revise the history of all those treaties that took place back in 1919, 1920, because the whole thing was completely set up and the history behind it all was faked by the very people who had caused the war. És hogy tulajdonképpen a Németországban, Ausztriában és Magyarországon élő embereknek revidiálni kell a történelmüket, hogy mindannyian lássák, hogy ami történt, azt tulajdonképpen annak köszönhetik, annak a csoportnak, aki az egész háború kirobbantásáért felelős, és hogy tulajdonképpen ezek az országok szenvedtek el hatalmas veszteségeket, és azok az emberek nyertek, akik egyébként felelősek az egész háború kirobbanásáért. So these people, these Anglo, yeah, it's very important. These Anglo-American, powerful Anglo-Americans, and I have to say, Zionist bankers, they were deeply involved in this, and they wanted to create a new world order. But before they could create the new world order, they had to destroy the old world order. So they effectively destroyed the German Empire, they destroyed the Austro-Hungarian Empire, they destroyed the Russian Empire, and they destroyed the Ottoman Empire. And then they're going to rebuild the world as their vision, what they want to see happen. Igen, és azt mondja, hogy ennek a titkos elitnek a legfőbb célja az volt, hogy ezeket a konfliktusokat egy új világrend létrehozásához használja fel, de ahhoz, hogy ezt meg tudja tenni, ahhoz a régi világrendnek a szerkezetét teljesen szét kellett bombázni, és ehhez tönkre kellett tenni Németországot, tönkre kellett tenni az osztrák-magyar monarchiát, tönkre kellett tenni az Oroszországot is, és ezeknek a romjain tudja majd felépíteni ő a saját új világrendjét. Basically it boiled down to, for them to create their new world order, the biggest obstacle that they faced, potential obstacle, was if Germany and Russia came together as allies, they would form an all-powerful bloc that would actually be more powerful than the Anglo-American bloc. Igen, és ugye az egész mögött azt egyébként az előbb említette, hogy mérhetően egyébként cionista bankárok voltak az egész finanszírozása mögött, és hogy az ő legnagyobb félelmük, hogy az általuk elképzelt új világrendnek az útjában az áll, hogy az egyébként nagyon erős és szellemi alapokkal rendelkező Németország összefog az egyébként egy kontinensen lévő
Oroszországgal, és hogy ez a kettő nagyhatalom együtt ki fogja nőni kényelmesen a brit birodalomnak a hatáskörét, és hogy ezáltal elveszítik a hegemóniájukat. So to prevent that all-powerful German-Russian bloc, they fostered Bolshevism, communism in Russia, and they fostered fascism in Germany and Italy. And then they were going to, the plan was to set fascism in Germany against communism in Russia, so that the two would actually destroy each other, and that would kill two birds with one stone. És ugye a legfőbb stratégiuk az volt, hogy a pénzügyi támogatással létrehozzák a bolsevizmust, létrehozzák Európába a fasizmust, és aztán a kettőt egymás ellen eresztik, és aztán amíg így harcolnak, majd szépen elpusztítják egymást. Ez volt a tervük. That's a very simple explanation. Nyilván ez egy nagyon egyszerű leegyszerűsítése a történetnek. Anyone who doubts that they were responsible for setting up fascism in Germany should understand, I don't know how many people know this, Benito Mussolini, the Italian fascist leader in Italy at the end of the First World War, was actually a British agent. He was a British intelligence agent. He was being paid by British intelligence. Mussolini was an intelligence agent for the British, and he was being paid £100 a week. And at that, the British intelligence was paying Mussolini £100 a week in 1917-18, when the average income for a man, a working man, or a soldier was £4 a week. Massive amounts of money. És azt mondja, hogy ugye aki a hivatalos, tehát aki kimeri jelenteni azt, hogy a fasizmus létrehozásában is ugyanezek az erők működtek közre, azt ugye megtámadják, és ugye ezt nagyon nehezen fogadják el ezt a nézőpontot, márpedig azt állítja Macgregor, hogy Benito Mussolini, aki ugye a fasizmusnak az olasz szárnyát vezette, az ugyanúgy a britek által volt fizetve, és akkor ő havi 100 fontot kapott ezért, hogy ezt a feladatot elvégezze, miközben egyébként egy átlagos munkás embernek a heti bére volt 4 font abban az időben, tehát még havonta keresett. You said £100 a week or a month? A week. A week, az igen, bocsánat. Tehát ő 100 fontot kapott egy hétre, ez 1917-18, ugye, amikor egyébként egy átlagos munkás embernek, aki keményen dolgozott, volt a havi, vagy a heti bére 4 font. Tehát ugye 25-ször annyi pénzt kapott ezért. We have to wrap it up. You have to wrap it up. Okay, I'll just finish then. So, just to finish off, the book that's coming out in the spring, the third book, shows how British and American intelligence also had secret intelligence agents directly at Hitler's side. Hitler would be sitting here in a chair, and there was a man sitting there who was an American secret intelligence agent, and there was a man sitting there who was an English and secret intelligence agent. And these men were right at Hitler's side from 1922 up until 1937-39, and they were grooming him for power. They're supporting him and actually grooming him for power. It's an incredible story. És hát ő azt meséli el, hogy volt 2 ember, aki körbevette Hitlert, és tulajdonképpen felépítették azzal az emberré, akinek lennie kellett ahhoz, hogy a második világháborút úgy, ahogy végül is megismertük, végrehajtsa. So thank you very much for your attention. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket. Thank you.
Köszönjük szépen ezt a megtisztelő lehetőséget, különösen a türelmüket, hogy ilyen sokáig, idáig kitartottak. Mi sem mindig vagyunk könnyű helyzetben. Próbáltuk, amit lehetett. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Kedves nézők, kérjük, amennyiben tetszenek a NEXUS televízió műsorai, és megengedhetik maguknak, akkor támogassák a működésünket pénzbeni támogatással. Köszönjük a segítségüket, köszönjük a bizalmukat.